Jó sok mindent hoztam. Figyelzt. Oké. A családfaku... Ki volt ez? Halljam! Ki volt ez? Viselkedjetek! Jó, szóval amikor nekifogtam a családfakutatásnak, úgy döntöttem, ükapámnál kezdem. Ő egy nagyon híres ember volt, Archibald Witwickinek hívták. És híres felfedező volt, mi több az elsők között volt, akik eljutottak az északi sarkkörre. Ami elég nagy dolog. 1897-ben 41 bátor tengerésszel nekivágott az Arktisz jegének. Gyorsabban, emberek! Üsség! Vágják! Gyerünk! A jég sokkal gyorsabban fagy, mint ahogy olvad! Mozogjon a kezük! Azon az oldalon gyorsabban vágják! Emberek, gyerünk! Nélkül nincs győzelem! Akkor is eljutunk a sarkkörre! Szóval így történt a dolog. Elhoztam néhány darabot a 9. századi tengerészek legalapvetőbb szerszámaiból. Ez itt a kvadráns, amit 80 dolcsért megvehettek, amúgy ez mind eladó. Aztán itt van a szextáns, ez az.